Hát sziasztok, üdvözlök mindenkit egy mai videóban. Ebben a mai videóban mert csatahajózni fogunk, illetve fogunk még menni a Bismarckkal. Nem tudom, hogy erről van-e videó, hogy megszereztem, hát hogy nincsen. Mert egyszerre amúgy elkezdtem 3 ágat csinálni, elkezdtem még a japánoknál a Zaut, hogy odáig eljussak. Amerikaiaknál a Montana a cél, a németeknél meg a Goku. Aztán így össze-vissza megyek. Most így a Yamatóról levettem a festést, mert annyira most így nem tetszett, illetve most bejött valami update. Itt van valami könyv, az annyira nem tudom, hogy mire jó. Fogalmam sincs, jó értem, itt meg kell szerezni ezeket a hajókat, de minek azt nem tudom. Mindegy. Hát egy kicsit veszek lejjebb, meg ebből is. És ki is kapcsolom, nem is érdekel. Elkezdtem a Yamatóra költeni egy kicsit. Szóval igen, már 3 milliót már ráköltöttem. Amint meg lesz a második 10-es hajóm, elkezdem ezt már teljesen felfejleszteni. Itten szerintem a légvédelmet az, amit még fog egy kicsit húzni. Itten meg szerintem a propeller, tudjátok, a gyorsaság. Az 5% az nem szok, úgyhogy vagy ezt rakom rá, vagy ezt. De még ezt meg nem tudom, hogy micsoda. Gyorsabban javítani az állítani a torpedót, de japán csatahajón nincsen torpedó. Sőt, egyik csatahajón sincsen szerintem. Úristen. Szép tier. Vagyis csapat. Itt vagyok még, ez még ugyanaz a nap, amikor felbasztam magamat a Free Fire-on. Meg a videó is felbosszantott, hogy az elején nincsen hang az elején, de nem tudom, hogy miért. Végül megvan. Hát egy kicsit veszek már lejjebb, mert nekem így is hangos, de nektek még hangosabb lesz. Lehet nem is hallottatok így. Hogyha úgy hagyom. Ez a Yamato csatahajó már majdnem ki van fejlesztve teljesen. Még mert pár dolog hiányzik. Ugye ez a kedvenc csatahajóm már évek óta. Még akkor is, amikor még megszereztem. Igazából még kiskoromban láttam egy filmet egy csatahajóról. És akkor tetszett meg ez a hajó. Amúgy furcsa, hogy a nevét azt nem tudom, mert elvileg már megtaláltam elméletileg ugyanazt a filmet, és abban a Missouri van. Na, Izumo is amúgy jó hajó lett már. Mióta beosztani, én megyek, mert ezek ki fognak engem torpedózni, én megyek arrébb. Mióta beoszták ezt, hogy jobb legyen az ágyúnak a hangja, sokkal jobb lett az Izumónak a pontossága is. Kicsit adok rá, hogy halljátok az ágyút. Ezek hogyan kanyarodnak amúgy ilyen? Nem is tudom, gyorsan. Hallgassátok. Nagyon jó hangja van. Meg a Bismarcknak is. A Gezinónak is amúgy jár. Csak ezt eladtam, mert nem szerettem ezt a hajót. Előtt már segítséget, hát hogy mondok.
Na de jó. Az én tudom, hogy forgáson nem olyan gyors, mint az. Na de jó. Azt mondja, jó kicsázott amúgy. Tudja, hogy mi az a... Neki szerintem van Yamatója. Ennek fixul van, tudja, vagy nem tudom, hogy honnan lesz ezt. Ilyen gyeng... hogy ilyen lassan fordulnak a tornai. A másodlagosan se tud átfordulni ilyen hamar. A hátsó ágy mindjárt látják, az már jó. De meg fogom mutatni magáért, de én is a hátsó. Ezek miatt. Jó, rendben. Menjünk teljes gőzzel előre. Ágyukat édeszem balra. Kicsit veszek lejjebb a hangból. Ne lőjél, öcsém. Az milyen hamar átfordult, Mi a szar? Na, gratulálok, egy még puhább hajónak lőttem 800-at. Ezt hogy basztam vigyál? Hát nekem annyi lesz. Hát a ló az úgy kiszerezett, hogy meg olyan hülye voltam. De ezt a hátsó ágyról talán el tudom szükni. Gyerünk, kérlek, ne ég le! Nem kell, hogy leég. Nem szabad. Ajjajjaj, ez már nagyon erős. Jó, most meneküljünk. Amennyire tudunk, majd visszajövünk. Legalább 10, hát az még kevés HP. Amúgy már 61 000 damage-nél járunk. Az a lényeg, hogy több HP-t adom, mint ami most van. Broadside-ot azt nem fogok mutatni, az fix. Kicsit balra megyek, hogy... Balra, persze. Akkor mégse. De én már nekem annyi. Jó, nem. Mekkora mázdi. De ez már nem az... Nem szabad. De nem már. De milyen jó kör volt. Most miért? Amúgy kimaradt még életbe. 2 lóval. És annyi. Szerintem, hogy lehozzák. Hát most jó az, hogy több pontjuk van, de ez a 2 lóval, hogyha összefog, még mennyi HP-juk van? Hát hagyjon már, van ezeknek. Ezek, hogyha összefognak. Ennek van 24 000, HP-ja ennek 45. Hát ott talán egyedül a Yugmo miatt kell tartani. Az Izumo miatt nem kell. Mert a lóval szerintem jóval erősebb, mint az Izumo. Baltimore-nak meg amiért kell tartani, mert szorra az ágyúja. Yugmót meg, ha jól tudnak célozni, akkor szépen kilövik. De szép hangja van. Úgy ezt a Yamato is meg lehet amúgy, csak nekem nem mindig jön össze, hogy ilyen hangja legyen. De ez mi? Ez milyen fordulás, gyerek? Mi legyen sem megy, de fordul vagy 60 fokot. Ezt ellenem is nagyon sokan csinálták már, és elég idegesítő. Úgy fel tudja ezt az embernek a... Szagyát. Ez már tényleg. Nagyon már már egyetlen Izumo kinyír, ami 2 tovább. Lőjözök meg a Baltimore is. Úgy a hátsó ágyúból fog kapni ezt szépet. Hát nem. Ez is milyen lőtte meg? A hátsó ágyúból. Na, már egy lóval ennyit szebb ez egy Izumónak. Oké, hogy mind a 2-9-es, de az Izumo az olyan puha. Másik lóval az meghalt, de ez amúgy nem volt volna meglepődve, mert ő is HP-ja volt, de annak volt több. Nem tudom. Ennek volt 24 000 vagy annak? Nem figyeltem. Hát ezt megnyerték, no mindegy. Össze kellett volna fogniuk. Már ugye úgy csinálták, csak nagyon berám voltak. De úgy jó volt. Mert még egy Yamatósat, ha nem haragoztak. Ahol nekem nem annyira tetszik rajta a festés.
Ugye ezt még meg tudom venni, szépen meg is van. Nekem annyira nem tetszenek ezek a festések, nem tudom miért. Nem vagyok olyan festékmániás. Talán amit el tudok fogadni, az inkább ez. Ez még valami. Meg ez. Meg egy nagyon kicsikét azt, már megvettem rá. Ugye ezt. De ezt például, ez mi a mindenkő? Na mindegy. Nem tudom, amikor megvettem ezt a YAMATO csatahajót, még jóval erősebbnek éreztem, a 7 citadellát adtam be vele. Akkor még jobb is volt. Mostanában meg, bár nem is mostanában, majdnem, kb. Egy éve van meg. És kb. Egy fél év, nem tudom is ez, egy hónapig volt az, hogy normálisan ment. Na, de legalább a pályákat fejlesztették, ezt nem láttam eddig benne. De mostában meg vagyok lepődve a pályákon. Valamikor is olyan pályát láttam. Mint ha tényleg az igazi számítógépes a warships benne lennék. Mert ugye, amit lesz egy jobb számítógépen, majd arra is megyek, de ezt se fogom szerintem abba hagyni, de majd meglátom. Azért mindenki tudja, nem szabad bemenni oda középre, mert két oldalról széljük az embert. Ezt majd a csapatokat épik. Jó, Jugmó, én azt hagyom, azt utálom, nem tudom eltalálni. Igen, tényleg bontatlanom, ugye YAMATO, azok tisztában vagyok, de senki nem béres, hogy lehet. Ez a pálya, ez úristen, mi torpedó hullámmal lassítsunk. Ez még elérhet minket. Hát 4003. Nem tudom. Most álljak itt meg vagy... Nem, én előre kezdek el menni. Nem teljes gőzzel, hogyha hátra kéne menni. De itt meg ott volna az, hogy nem veszem észre, aztán cirkálom még idején. Párt kéne oda mennem. Ja, legyen az. Figyelem a cirkálót. És a hajók ellen jobban tudok küzdeni. Azt látjátok? Komolyan, ez milyen hajó lőtte? Nem tudom, a csefelé lőhet, hogy a Minnesota? Mi az? Minnesota? Nem tudom kimondani olvasom. Nem tudom, de van még nagyon sok lövedéke ott szállt. Help! Jézusom. Még szólt egyáltalán Grounds. És te hol vagy? Enemy torpedo spotted! Láttam, ott van az a kis... Roger that! Minotaur. Target locked. És a csetet én lejjebb eszem. Ne ordibáljon már. Mit ordibál fél? Na? Ó, átment. Ó, azaz, végre. Gyerünk, gyere ki. Most már elfordul, meg darabokra szedik, úgyhogy berakták. Lehet, ami ezt a tovább. Az... Lehet ő lőtt. Nem nagyon ismerem én ezeket. Még
és jönne valami YouTube értesítés. Sem bekapcsolom. Megint nem lőttem el, de mondom, hogy seffelén volt az szerintem. Azt valaki előbb belapom. Nem tudom, de a célzáztam úgy, nekem mintha nem ugyanolyan lenne, mint régen. Jó, igazán elcsattam már egy hónapig, úgyhogy észlelt egy bomba. De nem tudom, eddig mindig úgy volt, hogy épp hogy eltaláltad. Most meg épp hogy nem. Na, itt volt az a hang, mint a lovánál, és beleszebeztem neki 1005-öt. Komoly vagyok, nem? De várj, a Minnesota, vagy mi az, Minotaur halt meg? Nem. Akkor ő még elveg foglalkozik a simukázával. Az tollat, vagy mit csinál? Hát én meglövöm a torrinnál. De hát hozzám mindegy. Nem sem nagyon találtam azt szerintem. Szépet amúgy kaptam tőle. Azt ki fogok jönni. Rendben, azt találni fog. Ó, nézzek, mennyit rajta hagytam. Hajj meg. Most halljál meg. Most hogy tölti a HP-et, bazd meg. De tessék már meghalni. Rálők a sorozatot hely nekem, nehogy már ne legyen killem. Az bazd meg, neki megy a rohadt hegynek. Our team is about to win. Precise aim activated. Na persze, hogy akkor jönnek ki, amikor ezt tettem az ágyamat. Gyerek, meglövöm, hogy addig ne legyen alva. És nem szavaztam szinte semmit. Ezt nézd meg. Lefeleltem, hogy ott van a figyelmet, attól félek. Nem attól, hogy nem tudom megölni. Az mi a picsa volt ez? He? Az hova ment? Ja, akkor sem félek, nem tudom megölni. Valaki átvenné tőlem? Ne csörne. Belefeküsz. Ne! Pont nem öltem meg, bazd meg! Hát nem öltem, bazd meg! Miért? Mindegy, akkor meg véget. Akarok egy killt. Na! Hát bazd meg! Hogy voltam ilyen béna? Jó, bár amúgy féltem is. Bocsánat, az. Köszi. Megkaptuk. 135 pont. Amúgy. 1500 XP. Na, hagyjál végül. Ne ragudjatok, de eddig tudtam videózni, mert el van a helyem.